Néhány napja átlapoztuk a naptárt júniusra. Hamarosan a tanítás is befejeződik az iskolákban, és kitör a 2,5 hónapos vakáció. A legtöbben ekkorra időzítik az utazást, de már előtte a pünkösdi hétvégén is sokan kelnek útra. A foglalások alapján Nyíregyházát ismét rengetegen keresik fel. Az úti célok top 10-es listájára is felkerült a város. Újabb hosszú hétvége közeleg, néhány nap múlva pünkösd. A foglalások alapján 32%-kal nő a belföldi turizmus forgalma ezekben a napokban tavalyhoz képest. Átlagosan 46 000 forintot fizetünk foglalásonként, a szép kártyások viszont csak nem ennek dupláját. Gyula, Siófok és Eger a legvonzóbb úti célok a vendégek körében, de Nyíregyháza is az első 10-ben végzett. Ha viszont az élményturizmusért lovasait nézzük, ott az első helyezett Egri vár után rögtön a Nyíregyházi Állatpark következik, derül ki a szállás.hu felméréséből. A Szabolcsi megye székelyre egyébként is sokan érkeznek. Egy évtizeddel ezelőtt 2009-ben a nyíregyházi kereskedelmi szálláshelyeken összesen 104 000 vendégi éjszakát töltöttek el a vendégek. Ez a szám pedig azóta megduplázódott, és tavaly év végére megközelítette, a magánszálláshelyekkel együtt pedig át is lépte a 200 000-et. A legtöbben Sóstóra látogatnak el. Nem csoda, hogy itt épült meg nemrég a Hotel Pangja, hamarosan pedig elkészül egy másik 4 csillagos szálloda is, amelyet az élmény és parfürdő mellett húztak fel. Az, hogy ezekre a kategóriájú szálláshelyekre szükség van, abból a friss statisztikából is látszik, miszerint az 5 csillagos helyet már a 4 csillagos szállodák kihasználtsága a legnagyobb. Legalábbis tavaly ezek foglaltsága volt a legmagasabb országos szinten, közel 70%-os. De hogy Nyíregyházára mennyien és honnan érkeznek a vendégek, mennyi időt töltenek itt és hova látogatnak el, a következő beszélgetésből ezekre is fény derül. Erről fogunk tehát beszélgetni Furkóné Szabó Mariannal, a Nyíregyházi Turisztikai Nonprofit Kft. Ügyvezetőjével. Kezdjük csokolom, üdvözlöm Önt. Jó napot kívánok, üdvözlök. Hát ebben az évben azért tapasztalhatták a nyíregyháziak, meg a hírekben is lehetett hallani, hogy ki kellett tenni a megtelt táblát Nyíregyházára egy-egy hosszú hétvégén. Nyíregyháza egyre népszerűbb úti cél a turisták körében, hiszen olyan típusú és olyan ütemű fejlesztések zajlanak itt a városban, és kiemelten Sóstó gyógyfürdőn a város üdülőhelyén, amelyek egyre több turistát vonzanak. Ezt pedig a számok is mutatják, ugye az előző évi számok különösen, hogyha jól tudom. Igen, évről évre folyamatosan növekszik a hozzánk érkező vendégek és az általuk eltöltött vendégéjszakák száma. A tavalyi év az pedig egy különösen jó év volt, egy rekordév, hiszen az elmúlt 10 évben soha ennyi vendégérkezés és ennyi vendégéjszaka nem volt itt a megyeszékhelyen, mint azt a felvezetőben hallottuk, 10 évvel ezelőtt a kereskedelmi szálláshelyeken egy 104 000 vendégéjszakát jelentett. Ehhez hozzájönnek még ugye a magánszállás helyek, az egy 5400 körül volt 10 évvel ezelőtt, most pedig a kettő együtt az meghaladja a 200 000, sőt 229 000 vendégéjszakát könyvelhettünk el hivatalosan a Központi Statisztikai Hivatal adatai szerint. Mindez történt annak ellenére, hogy a tavalyi szezon is azért időjárás szempontjából eléggé rosszul indult, csak úgy, mint az idei. Rosszul indult, de aztán voltak nagyon forró napok, és az időjárás az mindig egy nagyon nagy befolyásoló tényező. Ettől függetlenül valóban igaz az, hogy itt a Nyíregyházán, különösen Sóstó gyógyfürdőn már az előfoglalási időszakban szinte megtellik, és az utolsó pillanatokban érkezők már nem szoktak sajnos szálláshelyet találni, legalábbis huzamosabb időre. Ön szerint minek köszönhető ez a szép látványos javulás? Nyilván ez több tényezőnek. Amint említettem, egyrészt folyamatosan fejlesztjük az attrakcióinkat. Újabbnál újabbak. Újabbnál újabbak, és ez minden attrakcióra elmondható. Tehát az állatparkban, ha valaki nyomon követi, minden évben történik valami, minden évben szinte átadásra kerül valami, nem kell említeni, tehát a Viktóriaház, Andokkalandok, Hópárducki futó, a látogatóközpont, a főbejárat megújult, és most ugye szintén egy nagy beruházás veszi majd kezdetét, a jégkorszak, ami teljesen egyedülálló lesz itt Európában. Tehát
ezek a folyamatos fejlesztések, kíváncsiak az emberek, érdekli őket, meg szeretnék megtekinteni. De ugyanezt elmondhatjuk a fürdőinkről is. Ugye nem sokára elkészül a tófürdőnek a teljes rekonstrukciója, és nyilván egy teljesen megújulva, egy sokkal egy hangulatosabb környezetben, egy komfortosabb infrastruktúrával várja majd a látogatókat, és ne felejtsük el a harmadik nagy attrakciónkat, a Múzeumfalut, ahol szintén zajlanak a beruházások és a fejlesztések, ott is egy teljesen megújul a bejárati rész, egy látogatócentrum várja majd a vendégeket, illetve hát az infrastruktúra is tovább épül, hiszen kényelmesen kiépített utakon közlekedhetünk majd, nem a sárba tócsába, mint régen, ezt mondjuk egy nagy eső után sajnos ez fogadta a vendégeket, illetve hát szükség volt, már nagy szükség volt az igazi kis házaknak a megújítására, a zsindelytetőknek a korszerűsítésére is, így tovább. Tehát minden attrakciónk folyamatosan fejlődik, és emellett a környezet is megújul. Hál' Istennek nem csak a városlakók, hanem a turisták is nagyon pozitívan nyilatkoznak arról, hogy Sóstó gyógyfürdő minden évben épül, szépül, a parkok, játszóterek megújulnak, és ugye ezt nem csak Sóstó gyógyfürdőn, hanem a belvárosban is tapasztalhatjuk, a Bencz úr tér, Bessenyei tér, Bújtosi tó környéke. Mindez nagyon fontos ugye az itt tartózkodás szempontjából, hogy egy folyamatosan bővülő látványosságok és egy folyamatosan épülő-szépülő környezet várja az ide látogatókat, és a virágosítás, ne felejtsük el, ezt is mindig megdicsérik a városban. Igen, szóval jó érzés idejönni, azt azért mondhatjuk. Igen, igen, szeretnek ide járni a vendégek. Ön három nagy attrakciót említett, akkor ezek szerint önök a munkájuk során is erre építik fel főként a kommunikációt, erre a három nagy attrakcióra? Alapvetően igen, hiszen a legnagyobb vonzerő az kétségtelenül az állatpark, de a fürdőt is nagyon sokan megkedvelték, hiszen egy 10 hektáros ősparkban, ebben a nagy kánikulában igazán nagyon komfortos, kényelmes, árnyas körülmények között lehet napozni, pihenni, lubickolni, illetve hát azért a fürdőnek is ugye 22 medencével várja a vendégeket, ami nem kevés, és nyilván itt sem állunk meg, hanem itt további elgondolások vannak a fejlesztésekre és akár a vízfelület bővítésére vonatkozóan. És a Múzeumfalu mellett a Jós András Múzeum az, ami az tapasztalataink alapján egyre népszerűbb, hiszen olyan kiállítások érkeztek ide az elmúlt időszakban, amelyek tényleg a korábbiakhoz, a korábbi látogatószámhoz képest azt mondhatjuk, hogy tömegeket vonzanak. Valóban tapasztaltuk azt, hogy határon túlról is kifejezetten jöttek kisebb baráti társaságok, családok azért, hogy megtekintsék az itteni kiállításokat, és mint tudjuk, előrevetítve ezt az évet, most is egy különleges kiállítással lesz majd ősszel a Jós András Múzeumnak ugye a színei kiállítás. Ha jól tudom, a Nyíregyházi Turisztikai Nonprofit Kft. Fő feladatát inkább a marketing, nem? Tehát az, hogy Nyíregyházát eladja, illetve az ide térőket azért információkkal lássa el. No, hogy Nyíregyházát eladja. Hol próbálják meg eladni Nyíregyházát? Igen. Nyilván a belföldiek körében nagyon fontos, hogy népszerűsítsük, hiszen itt vannak olyan tipikus kiránduló városok, ugye említhetnénk akár Eger, akár a nagy fürdővárosokat, Hévíz, Hajdúszoboszlót, és sorolhatnám tovább a fő és kedvelt úti célpontokat. A konkurenciákat. Hát ők a belföldi konkurenciák valóban, és emellett azért erősítenünk kell, és azt hiszem, azt gondolom, hogy az elmúlt években nagyon pozitív irányba sikerült elmozdulnunk ebből a sötét Szabolcs, fekete vonat, és tehát ebből a negatív státuszunkból, mert akik ide jönnek hozzánk, ide érkeznek és betérnek az irodába, akkor azt mondják, hogy nem is gondolták volna, hogy itt a végeken, itt a határok mentén ilyen
gyönyörű, szép, tiszta és virágos város, és ilyen kedves emberek fogadják őket, és itt nagyon fontos az embereknek a vendégszeretete, mert itt a taxistól kezdve az üzletben kiszolgáló bolti eladókig, ha mosolyognak az emberek, és segítik a hozzánk érkezőket, akkor az már egy nagyon pozitív dolog. Tehát belföldön, a belföldi piac mellett a külföldiek is nagyon fontosak, és itt elsősorban a határmenti országokból érkeznek hozzánk, Szlovákiából, Romániából, Lengyelországból és Ukrajnából. Ez a négy fő küldő területe Nyíregyházának és itt a térségnek. De ez nem azt jelenti, hogy főként határon túli magyarok? Nem ezt jelenti, hanem nyilván a határon túli magyarok mellett az anyaországbeli, tehát a szlovák-román anyanyelvű és az ukrán anyanyelvű turisták is igen nagy számban, sőt egyre nagyobb számban érkeznek hozzánk. Ha jól tudom, önök ilyenkor nyáron már nem a nyáron gondolkodnak. Valóban, a nyarat azt már remélem, hogy eladtuk pozitív értelemben, és mi már most az őszi időszakra, az úgynevezett főszezonon túli, az utószezoni időszakra koncentrálunk, már erre készülünk. Azért néhány mondatot áruljon el. Igen. Amellett, tehát a hagyományos marketing eszközök mellett, amelyek a hirdetéseket jelentik, nagy hangsúlyt helyezünk az online marketingre, tehát ezekben az országokban, Szlovákiában és Ukrajnában az óriás plakátok mellett, amik nagyon látványosak, és tényleg pozitív visszajelzések vannak, tehát jönnek a vendégek és mondták, hogy milyen jó az a nyíregyházi plakát, nincs rajta sok minden, de sokat mondó. Emellett a nagy női magazinoknak a webes felületein, vagy akár print is az újságokban megjelentettünk úgynevezett PR cikkeket. Természetesen mennek a Facebook és az AdWords kampányok, az Instagram kampányok. Lengyelországban kombináltuk ezt TV megjelenésekkel, Szlovákiában kiegészítettük úgynevezett study tourokkal és workshopokkal, tehát ezekkel a eszközökkel próbáljuk ide vonzani a turistákat. Köszönjük, hogy itt volt nálunk.